Sziasztok! Rajzoljunk együtt csontvázas meglepetésrajzot. Első lépésként félbehajtjuk a lapot, majd a felső részt felhajtva ismét félbe. A hajtásvonal fölé rajzoljunk egy sírkövet. Az aljára rajzoljunk egy dombot, ami a hajtásvonal alatt is folytatódjon. A sírkőre rajzolhattok koponyát vagy feliratot. Nyissuk ki a lapunkat. Felül a dombot egészítsük ki cikcakos vonalakkal. Ez alá rajzoljunk két félkört, majd kössük össze őket hullámos vonalakkal. Rajzoljuk meg ide a csontváz szemeit és orrát. A feje alá megrajzoljuk a mellkasát. Ehhez egy nagy O betűt rajzolunk, majd ebbe egy keskenyebbet. Megrajzoljuk a bordáit kis ívelt vonalakkal. Ide alulra két oválist rajzolunk, majd fölé egy ívelt vonalat. És ezt a részt kiszínezzük feketével. Ezután rajzoljuk meg a kezeit és a lábait. Pár részlettel még kiegészíthetitek a rajzotokat. Például földdarabokkal, a koponyáján repedésekkel, de pókokat és pókhálókat is rajzolhattok rá. Végül színezzük ki. Készen is vagyunk, remélem tetszett, és legközelebb is velem tartotok. Nyomjatok egy lájkot, iratkozzatok fel, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!